Nem az a lényeg, hanem hogy nézzétek meg, hogy hova mutat a térkép. Hogy hol lesz a ilyen körünk. idő, az itt lootolni kell. Hát mások jobban megszokták szerintem mindent. Ahogy elnézem, hamarabb el kell indulniuk. Szóval tény, hogy erre fognak jönni egész sokan szerintem. Mert ez egy forgalmas út mellett van. Az a neve a csávónak, hogy yeah. Yeah. Hi. Mi van vele? Mi van vele a probléma? Yeah. Tudod mi a legnagyobb probléma? Hogy egyszerűen nincs fegyverem. Yeah. Yeah. Igen, ez már jön. Ez a már edek az úgy beszokni ezt. Yeah. Nem volt izgalmas a beszélgetés most. Yeah. Pénz, adjatok pénzt, pénz. Olyan sekélyes vagy, Gergő. Csak pénz. Pénz, betöröm még a úton is az üveget. Csak hogy legyen pénz. Meg tánc. Kell valakinek izé? Zé? Heal-es vest. Nekem jól jönne amúgy, bármilyen. Hogy ingyen van. Annyi pénzem van, hogy ez még jól is. An American Online, azt mondta. Friendly. Mikor jön a loadout? Jó kérdés. Nekem egy értelmes fegyver kéne. Hát azért kérdezem. Tudod, ilyen van összefüggés. Na van. Kettes, tempered. Érdekel valakit? Sócuc, tetszik. Nem is tudom. A heal-es jobb vagy a tempered? Hát a temperedet az gyorsabban újra lehet tölteni. Hát de itt van egy... Tempered. Ez hol van kb? Itt. Egy F-tag pisztol érdekel, Ádám? Nem. Van rakétavetőm. Legalább az már normális. Csak egy AR kéne, aminek van értelme. Ez a... Megírt? Itt van ilyen. Yeah. Valakinek kell maszk? Nekem van, és hoztam is. Na fölvetted a temperdet? Itt Ádám van egy 5-ös Föl. tempus, ha érdekel. Nem kell? Ja, de az kell. Az kell. Minden rajta van ezen a szoron? Azt hittem ma izé a snipert mondani. Zsír, ez fasz a fegyver, kösz. Így már jobb vagy. Profi van rajta? Van. Van. Csak fel kell tölteni, hogyha nincs föl. Jó, nekem van egy másik trofim. Na, Gergő, Aha, csere? Csere, persze. Kirak az meg, kirak. Nem tudok beszélni se az. Legalább láttam belőle az. Nem tudok felmenni onnan. Akkor jó. Akkor itt elölülök. Állok, vagy nem fasz. Nem áll. A Gergő. Első. Be akarunk menni? Ja, nem megyünk be, hát a loadoutot meg kéne válni. Ja, hát akkor jó. Beszélünk ki. Hát menjünk ki, de aztán jó lesz nekünk.
álljunk csak. Nem csak. Van izétek? Rakétvetőtök? Van. Nincs, de előszeres dobozom van. Jó, akkor itt van ammo. Én ezt már kivettem, és jeleztem is, hogy vegyük ki az De ammót. ha Én nincs olyan másodjára fegyvered, akkor vettem ki. nem veszük ki. Gyere Gergő, Ha nem olyan Becseréld? fegyvered van. de ne kúrjál föl. Igen? Ádám, Na, itt van. kell az? Nyugodj már meg, ember. Ez kell még neked? Ez kell még? Nem. És ez kell. Ezt most dobtam el. Ez miért megy el? De most őszintén. Ha? Visszaadom. Ez egy buzi. Nélkülünk ráment a loadoutra. Hát mert ez is egy faszokó. 10 éves fasz. Why are you running? Ezt neki hallotta is? Nem. De van ilyen képességet, hogy tudsz vele beszélni, nem szólsz neki? Minek szólja? Tességed. Mint hogyha ezzé lenne értem. Speciális képesség. Bazd meg eldobta a lőszert. Kaparodj már. Kilőtök? Én lőttem erre a nyomorult szarrágó gecire. Mindjárt szétbaszom a fejét. De hát még van azért annyi időnk, hogy bazd meg jöttem el jön a kör. De belül Már voltunk, nem? nem, de most nem kell sietni. Ne ő vezessen már. Hát de nem, ha száll ki, nem tudok vele mit csinálni. Ezt a dudálgatást meg aztán. Ágyúba akarsz lenni, vagy itt rakétázolja? Na, benne vagyok az ágyúban. Vagyok ágyú. De hát még ne hova sietünk, de hát annyi időnk van még, mint a végtelen. Bele fog rohanni valami faszba, nem fog tudni onnan elmenni, és meg fogunk baszódni. Én már ezt látom már most. Ja nem, a Vehicle Destroyed. Vagy ő is meghalt. Nem, ő is meghalt. Így nem tudok ránézni, hogyha... Meghalt a csávó. Jó, nem tudtam, mi van neked. Na, beszálltam. Most dudálj te! Jobbról emra. Mi tényleg? Állj! Na, akkor Ott van. ledámoltunk mind a kettőt. Szép. Mind a kettőt ledámoltuk ott a izé. Mindjárt. Kilőttem a kereket. Jó. De miért nem mentünk vissza a benzinkútra? Amúgy ott a benzinkútnál le volt dánolva két srác. Ott a benzinkútnál. A térkép már rajta lesz. Hát itt is van benzinkút, de ott az a... Aha. Azok ott szerintem ledánolva van. Meghalt. Team White. Ennyi. Szed Space-t, Gergő. Double kill. Hát, hogyha a srác nem szedtem volna felül. Jó, Nézzétek, hát akkor ennyi. amúgy van lőszeres dobozom majd, ha kell. Jó, nekem nem kell még. Most eddig jók vagyunk. Itt van bal oldal, motor. Erre ment. Meghalt? Neki vettem, ja. Meghalt. Mehetünk volna. Base? Nincs nála sok. Nincs nála semmi. Van nála. Hát, Jó, felszedte ezt is. mehetünk. Valaki. Azt bailout. Bailout. Jó. Itt van egy láda, állj meg. Menni kell, mert jön a kör amúgy. Az mi a retek fasz, ami kijött belőle? Ez mi? Ja, maszk, nagy maszk. Hát akkor ennyi. Mehetsz végig az úton. Jó.
Itt benn van egy ember. Itt mögöttünk egy ember. Mögöttünk? Ja. Itt is van egy. Aha. Itt jobbról emberek. Aha. Hát ugrik egy. Itt van előttünk. Hát ez beszopta a Chávez. Ezt nagyon nem tudom, miért Nézd. ideúrok. Küldjük ránk. Ja Mehetünk. nem, az Gergő. Nem jó. Akarom jön rájuk. Viszont vannak. Jó, látom. Nem tudom, Az nem a- látok. Gergő, a lézerharcos. Nem látok meg. Mindjárt várjál. Na majd mindjárt most. Így. Innen lesz jó. Nem látom őket. Rossz helyen vagyunk nagyon. Jó. Már küldtem rá. Itt egy másik. Vagy ez ugyanez? Nem, az egy másik. Jó, menjünk, mert jön a kör amúgy. Jó, megyünk. A csávó jött. Megállok majd a izénél, megtankolunk. Kör elvitte szerintem a másik autó. Ott fut valaki. Itt van egy emrak balra. Ledámoltam. Egy trofi. Itt jön a kör amúgy, srácok. Jó, megyünk. Mögöttünk autó. Menjünk be a körbe, menjünk be a körbe. Leszokjuk. Disable vehicle. Menjünk be a körbe, kérem. Sérül az autó. Ők meghalnak. Bal oldal. Javítani. Menjek, jövök. Itt vannak. Mortárt kaptunk. Azért megyek innen a faszomba, amint tudok. Amúgy lehet, hogy ott kihúztuk volna. Nem, mert már szétbaszták az autót most is. Az meg. Nekik is jó, mert izén vannak rajta. Javítok én is, ahogy van. Anyád lelőttek. Valaki összed. Azd meg. Gergő? Elkezdtelek szedni, és akkor utána műtál estél, beszálltam a kocsiba. Hol megyek? Egyet downoltam. Team White. És ezt csinálni. Akkor mehetünk. Itt van egy gyerek. Sniper. Jó. Eltaláltam a snipert ezzel a fossal. De itt voltunk a benzinkúton. Nem akarok sniperek. Itt van előttünk egy lőjétek. Na, ők jobban beszopták, mint ahogy mi. Egy dános. Itt belül, ide lőjél már be. Rakétával. Az ajtón. Felesleges. Lövöm az autót. Már szétesett. Ott jön a gyerek. A rakét az ránk fog repülni, menjünk innen. mi lő? Rakétáztam. Én lőttem a rakétát. Disabled. Tényleg mögöttünk gyalog. Jó. Akkor azt lőjétek. Ott van. Föl kéne menni. Jó. Itt van, nem ennyire.
Menj visszafelé, mert már megkerült minket. Hát itt van egy előtt. Van. Mögöttünk, ott megy. Jó. Mögöttünk megy a sopra. Jó, jó. De az meg itt kettőt megöltünk. Akkor jó. És most megint beragadtunk? Ezt ugye nem mondod komolyan. Ez most lejön. Hát ez nem hiszem elgetsz. Másik Leragadtál? irányba tekerd. Vegyek újat? Hát ez szopás. Nem már, hogy megint beragadt. Kihozom, add ide. Kihozom. Ezt a mocskos szargecit bazd meg. Tehát ilyen nincs a világon. Itt egy emrap. Akkor... Miért ragad be? Nincs itt egy másik autó? Valahol. Itt egy fullos... Ja nem, ez nem fullos. Ja, ez. Rám lőttétek a rakétát? Nem. Jön egy Én emra. lőttem. Nagyon jó. Emra. Mögöttünk autó. Szoktos basszat. Hopp, egy down. Kapta. A csávókáj. Hopp! Becsúszik vissza bazzal. Jó lesz. Még egyet. A hátulját told el, hátulját. Próbáld meg eltolni. Na bazd meg. Akkor megyek. Menjünk Gergő, menjünk a faszom. Tehát itt vagyunk a szélén. Ja, nem tudtam. Kurva. Lelőttek. Igen. Volt jobb ötletem. Megvan még az autó? Nincs. Jövök Gergő. Itt fedezékből itt talán. Kapták. Lőszer. Kiszálltak Disabled onnan. vehicle. Ja. Van lőszer amúgy. Gergő, adjál pénzt. Itt van minden. Itt ez jó. Akkor viszem oda. Mögöttem látnak. Viszem oda. Meghalt. Meghalt. Itt a pénzem kell. Most már Vegyem van. meg? Vegyem. Képet? Vettem. Már vettem. Menni kell. Engem vettetek meg? Mindenkit vezettem. Hú, de kurva messze vagytok. Nem baj, de van autó. 1 kilométer. Megyek oda hozzátok. Ők beszállnak. Fölszedsz? Gyere. Jövök, csak pic. Csak most állt ide. Most nem olyan gyors a kör. Jó, Nyugi. csak hogy irányba kell állítani ezt a szart. Mehetünk. 8 killem van. Ok. Nekem csak 2. Fiúk, itt vannak. Rá kéne Nem. pakolni a cuccokat. Igen. De Esek nekem rá. nincs Dolgoz. pénzem. Ezzel balra. Nem, Nem na, pénz, bazd nem meg. sok van. Ha megállsz egy pillanatra, a motort berakom és gyorsabbat teszünk. Jó, most. Jök. Nincs. Oké. Meg a pajzsot a faszom. Menj. Gyerünk. Gyorsabbat. Nem, pont. Basz ki van. Majd jössz Béla, úgyse volt semmi. Állj meg, most rárakok mindent. Várjál. Most nincs itt senki. Átmegyünk a izébe a körbe. Bemegyünk. Hagyd meg ahol Béla a- és jössz utána. a jel van. Minél hamarabb.
Igen, de ezzel most elhagytam a pénzem felé. Nem, bocs. Állj meg, ez összerakom rá a dolgokat. Itt van még pénz, és csak... Bocs. Minden rajta van. Ugye megjavulódik. Valaki támadja a vehicle-t. De hol? Nem tudom. Biztos a izéről. Mögöttünk. Nem látok rá. Jó, hát próbálom. Kilőttem a kerekét. Jó, kapta az izét. Kell majd ammó. Menjek a ammós helyre. Kapjuk ott a izét itt. Jó, ide átjövök. Bemegyek ammóért. Most hol látunk az olyan most? Megszállok. Béla, adok izét, itt van, és csak nézd csak a rakétavetőmet fel tudod venni, és nekem még kösz. Valahogy sok is nálam, hogyha kell. Nem tudom, hogy így állunk. Visszaállok. Közé van. El tudom védeni. De honnan lőtt rá? Jövök, tudom tölteni a dolgot, hogyha kell. Mit fog jönni? Elő. Ott jön a gyerek. Ja, látom. Megyek be. Fennük enter túlét már. Bazd meg, lelőnek be. Ja, hogy fönt van a csávó. Igen, az lőtt le. Sniperrel, bazd meg. Nem tudtam beszállni. És ráment a cuccomra. Megöltétek? Ja, Akkor viszont induljatok el. Kör megjön. anyád, igen. Ádám, Mond. Bélát megírtad benne. Jó, bazzeg, azt hittem meghalt. nem. Lehetünk. Várjál. Pajzslok. Majd csinálok egy ilyet is. Mennyi izé Viszont- van? Profi van 2, akkor még egyet rakok. Mögülünk közben lőnek. Jó, gyere, gyere, gyere. Azok Itt van mögülöttek már is előttünk. Jobb, megvan. jobb, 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 jobb. Jobbra fordul. Hát a hídon. Yeah, beszállhatna igazán. Egy dám. Srácok, tényleg menni kéne. Menjünk, csak ez a buzi nem akar felszállni. Nem tudom, hogy így rátok tudok-e szállni. Keci, jó vagyok, Keci. De jó vagyok. Nagyon jó vagy. De jó vagyok. Kell trofit tölteni majd. Nullánk van. Elvette a rakot. Átmegyek a hídon. És töltsünk akkor. Kitölt. Meg tudok én. Egyet. Tudok én is. Jó, Eltöltöm. Töltem. Még akkor tőstek. jó. Az jó lesz. Nem ezt akartam. Üretet akartam csak. Meg vagytok? Ott van még a pajzs. Ja, még tudok menni ki pajzsba. Mindenkinek van? Aha. Jó. Béla? Jó, nem kell sietni amúgy. Srác, hol van amúgy? Itt van fölöttünk, nem akar pajzsot. Jó, akkor mehetünk. Nem kell Mindjárt. sietni. Tehát, hogy most pont, hogy itt kell mennünk az úton majd. Értem, de hát rájuk kéne menni. De hát, hogy erre kell jönni. Felénk. Tehát itt kell.
A izét akartam, most töltök éppen. A leeső M-rapot akartam lelőni rakétavetővel, de... De nem ennyi, úgy lent megyünk. Hogy ne a sínen, mi? Kell sietni, meg nem indultam. Jön a vonat, úgyhogy Igen, legyen nem menj fel a sínre. Ez itt jó. Meg jobb vagyunk. Nem kell sokat menni. Ja. Úgyis visszafele kell majd jönni megint. Jó, de hogyha ide följövünk, akkor látjuk azokat, akik beállnak rögtön a izére. Ja, az jó, ha jó, de azt tetszik. Gyerek megint kiúr. Már megy rájuk, hogy nem tudom. Így már látjuk is, aki menni akar. Hopp, valaki kap. Mortál. Adja Morter, ránkat. állj be ide. Azt akarom. Jaj, be ide, mert itt mortál kapunk. Azért álljon be ide. Ja, hogy oda. Ide jövök. Mindjárt jövök. Pedig ott Ja, lenne a Gergő. benzinkút. Jött a srác beszél. Na, itt voltam. Jött. Mármint, hogy be tudtam volna szállni a Gergő. És megtankolunk. Értem, de engem meg itt hagytál a faszba. Megyek vissza egy például. Itt egy emrap szemből. Hogy? Lát, igen. Basszossad. Egy dámot. Lehet én innen menni. Menhetek. Oké, ez double kill. Tetőről közben sniperez. Az ott. Ha most visszamehetünk megtankolni. Nem, most el kell menni. Mikor vonat jól lenne, nem jönnek közben itt. Az meg menj már innen vonat. Na most már nincsen. Most már megint van. Micsoda van? Jó, jó. Redeploy. Rap. Gyerünk lapicsába innen. Semmit, pici. Ezektől a betűktől. De nem. De tényleg, tehát nem játszanak ezzel a fejlesztők, hogy ilyeneket csináljanak? Hogy bebasszák az arcodba a szart, hogy meg semmi értelme? Jó, teszek be pajzsa. Itt jön Jó, velem. valaki. Várj. Menjünk kicsit közelebb a körhöz. Jó. Na ezzel te már nem mész sehova. Picit közelebb mentünk a körbe. Állj meg. Jó sok jó. Van fölül. Halt. Akkor jó. Ennyi volt? Ennyi. Ja, hogy egyedül volt. Nem tudom, így jönni kéne. 9 kill. Azzeg még így is lett 7 killem, hogy én vezettem a estek 90%-ában. Hogyha autóval elüt valakit, oda nem. Na oké, de hát na. De 2 embert ütöttem. Assist. Úgyhogy neki van a legtöbb killje. Ja. Yeah! Nem is volt sniper. Majdnem meghaltunk amúgy körbe. Ez beragad az autó és nem bírom a kovaddal kilökni. De nevetséges, bazd meg, hogy ilyenek